A Salom Alapítvány civil szervezetnek az egyik fő célja, hogy ugye a beregszászi zsidó közösséget, amely ugye magyar anyanyelvű, igyekszünk továbbra is segíteni. Például hozzájárulunk az ünnepeik megszervezéséhez, méltó megünnepléséhez. Jelenleg is például a pászka beszerzése a Pészakra nagy problémát jelentett, hisz ugye Ukrajnából, már ugye a kelet-ukrajnai konfliktus kirobbanása óta már a pászkát ugye nem szállítják olyan mennyiségben, ahogyan szüksége lenne például a közösségnek. Ezt magyarországi vonalról sikerült beszereznünk, és ezzel is támogatjuk a közösségünk életét. Vagy ugye ezek a kulturális rendezvények is, amelyeket megvalósítunk, ezt a kis közösséget kicsit összébb kovácsolja, és ugye kicsit nyitottabbá is teszi, hisz először, mikor az alapítványhoz kerültem, ugye nem zsidóként úgy néztek rám, hogy na most mit akar itt, minek jött ide, mit fog ő itt csinálni. És ugye amikor látták azt, hogy tényleg az a tevékenység, amit végzek az alapítvány által, ugye egy olyan történelemkutatás, egy olyan kulturális vonal, amit szeretnénk erősíteni és ápolni és megismertetni másokkal, ami igenis építi a jelenlegi közösséget is, és nagyon hálásak azért, hogy alapítványunk ezekkel a kulturális rendezvényekkel, vagy pedig az egyházi alkalmak méltó megünneplésével ugye hozzájárul a helyi közösségnek az építéséhez és a kultúrájának a megismertetéséhez. A két utolsó holokauszt túlélője beregszásznak, Richter Gyula és Goldinger Willi bácsi volt az, akik még olvasták és beszélték a jidist, és ők voltak azok az utolsó tagok, akik még ezt ismerték. Ugye ezért is fontos az, hogy legyen egy olyan rabbi, akit ugye megértenek. Ezért is fontos, hogy a nyíregyházi zsidó közösség életébe be tudtuk például most az online térbe kapcsolni őket. Tehát ez egy nagyon nagy dolog. Meg ugye, amikor a Nógrádi Gergely kántor úr tartott nálunk koncert, az előző este pedig ugye a szombatfogadást, a szombatbúcsúztatást is az ő segítségével végezték el, és ugye jött úgy szintén magyarországi rabbi is, tehát ez egy olyan felemelő dolog volt a helyi közösség életében, hogy ezt nem tudom elmondani, tehát továbbra is mindenki emlegeti, és vágyik arra, hogy mikor jönnek újra, és hogy ez egy olyan fellendítés, és egy olyan előrelépés, hogy igenis jó érzést ad hozzá, hogy igenis egy pluszt adtunk ennek a kis közösségnek az életéhez, hogy továbbra is fennmaradjon itt Kárpátalján, hisz ugye a sokszínűség az, ami ugye hozzájárul ahhoz, hogy Kárpátalja egy ilyen ékszerdoboz legyen.